Pálnak a Galatákhoz írott levelében az 5. rész 19-es verse azzal indul, hogy a testnek cselekedetei, többes számban, pedig a következők. És elindul a házasságtörésről, a gyilkosságon át mindenféle nem kívánatos dologra, viszont a 22-es versben azt mondja, hogy a szellem gyümölcse, de a szellem gyümölcse pedig, és ott jön egy felsorolás, hogy szeretet, öröm, békesség, türelem, jóság, szívesség, hűség, mértékletesség, szelídség, 9 dolog. De érdekes, hogy az eredetiben is, az angolban is, a magyarban is ez 1-es számban áll. Az egész, mindegyik olyan, mindegy, mondjuk gondoljunk egy mandarinra, amit ha szétvágunk, akkor egyik gerez sem egyforma. Tehát nincsenek egyformák, de azért, ha megnézzük, mindegyik mandarin ízű. És ez a nagy mandarin, ez maga a szeretet. Ez a nagy gyümölcs, ez tulajdonképpen Istennek a természete, mert azt mondja, Isten a szeretet. És minden, amit Jézus csinált, Jézusnak a jellemvonásait írja le. Tehát például egy példa, hogy örömmel kezd, szeretet után öröm az első. Örömből többféle van. Van például a káröröm, ami nem egy szép öröm, sokan azt mondják, hogy ez a legtisztább, mert nincsen benne irigység. Viszont szeretet sem sok van benne. Tehát ez valószínű, hogy ez nem az a fajta öröm. És a szívességgel kapcsolatban érdekes, hogy lehet szívességet tenni, hogy emberi szinten először valaki tesz a másiknak egy szívességet. De a másik, akinek tették, semmit nem érez, csak hogy XY tett nekem egy szívességet, ő pedig ezt hangsúlyozza is, hogy én tettem, én voltam, aki neked, igen, én voltam, aki szívességet tettem. És ebben van egy ilyen lekötelezni akarás, egy ilyen kicsi manipulálás, egy ilyen üzleti szellem, vagy zsigerileg ez fakad az emberből, hogy mindennek ára van, vagy pedig csak egyszerűen ki tudja miért, de ettől egyel gonoszabb, amikor az a típus, amikor a szívességet tesz valaki, és utána oda teszi lágyan, hogy majd egyszer mi is kérünk öntől egy szívességet. Ez talán a filmekből ismerős. Na most egyik sem az, amit itt az ige ír. A szívességet több fordításban fordítják kedvességnek, jószívűségnek, jóságosságnak. Leginkább talán úgy érthetjük meg ezt, hogy Jézus amit tett, az, hogy egyáltalán testélet. Ézsaiás könyve írja le azt, hogy kérdezi az atya, hogy ki megy el nekünk. És Jézus mondja, hogy én elmegyek. És nem egy üzleti tárgyalás kezdődik, hanem szívességből, szeretetből. Azt mondja a János evangélium, úgy szerette Isten a világot, hogy az egyszülött fiát adta, hogy aki hisz benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. És megmondom őszintén, hogy nincsen apró betűs rész. Tehát Isten mindent odaadott, de nekünk nem árazta be. Kicsikét az egyházak felekezett független jelenség, de tettek rá kísérletet, hogy beárazzák Jézusnak a cselekedeteit, és nem csak a búcsú cédulákra gondolok, hanem sok más. De Jézusnál nem volt egy árlista. Amikor meggyógyította a vakot, akkor nem nézte meg, hogy ez mennyibe fog kerülni, vagy a leprást, vagy múlt héten akciós volt a lepra, kár, hogy nem akkor jöttél. Nem voltak ilyen feltételek. Egyszer-kétszer mondta ugyan egy-két embernek, hogy meggyógyította, például a Betesda tavi béna embert, aki 38 éve várta, hogy megmozdul a víz, de nem volt embere, ugye, aki bevigye. Meggyógyította, és később, amikor találkoztak, mondta neki, hogy meggyógyultál, de eredj és többé ne vétkezzél, hogy rosszabbul ne legyen dolgod. De ez nem egy fenyegetés volt, hanem valószínűleg az ő életében valamilyen bűnnel volt kapcsolatban az a betegség, de Jézus nagyon diszkrét volt, és szerintem direkt nem írja le, még nekünk se, az utókornak se írta le, hogy mi volt az, nehogy valaki ilyen ostort csináljon ebből egy tanítást vagy dogmát, hogyha valaki hasonló betegségben vannak. Na, az azért volt. Ő csak megmondta neki, jót akart neki, szeretetből, azért, hogy ne kerüljél ilyen bajba. Mondhatnánk úgy is, hogy prevencióból. Gyakorlatilag Jézusnak minden cselekedetét a szeretete motiválta. Még amikor egy párszor leírja, hogy haragudott, de abból két alkalommal, amikor a templomba ott szétcsapott a pénzváltók asztala körül. De miért? Nem azért, mert elkapta egy ilyen düroham, hanem azt mondja, hogy az atyám házához való féltő szeretetem észt engem. Először csak a pénzváltókat zavarta ki, másodszorra már azokat is, akik a pénzváltóktól, vagyis akik vásároltak. Mert akkor már ők is tudták, hogy ezt nem kéne csinálni. De ez mind azért volt, hogy az embereket rajta tartsa azon a pályán, amivel megtalálhatják az Urat. Megtalálhatják azt az Istent, aki őket teremtette, és egyébként meg szereti. És
Nagyon érdekes, hogy sokszor olyan emberek, akik nem voltak a szövetségen belül, azok sokkal könnyebben át tudták venni Istennek ezt a jóságát. Mindenki érezte, hogy a kedves beszédén már ugye úgy szóval szagot fogtak, hogy ez nem úgy beszél, mint az írástudók, úgy beszél, mint aki hatalma van, és nem utasít el. Jézus ellen az egyik legnagyobb vád az volt, hogy a bűnösök és a vámszedők barátja. Tehát szívességeket tett nekik, együtt evett velük, de pont fordítva történt, mint ahogy mondja az ige egy helyen, hogy kicsiny kovász az egész tésztát megkereszti. De Jézus esetében ez pont fordítva volt, hogy az a kovász, ami ő volt, az ő szentsége, tisztasága, az ezeket az embereket megváltoztatta. Tehát nem ő lett bűnös, hanem a bűnösök lettek igazak. Ő arra vitte az embereket, hogy megigazuljanak. Például egy rövid történet, a vámszedő meg a farizeus, amikor imádkoznak a templomban. A farizeus nagy bátran ott mondja, hogy ja, hát hálát adok Istenem, hogy tizedet adok, meg böjtölök, meg mindenfélét csinálok, és nem vagyok olyan, mint ez a vámszedő ott. És az eredeti fordításban ez úgy is fordítható, és ezt jelenti igazán, hogy imádkozott magához. Úgyhogy ő neki tulajdonképpen úgy tűnt, hogy nincs is szüksége nagyon Istenre, ő elmondta a frankot magáról, és lenyomta a vámszedőt. A vámszedő viszont fel se nézett, verte a mellét, hogy légy irgalmas nekem bűnösnek. Na most ez azt mondja, Jézus is mondta, hogy tanuljátok meg tőlem, hogy ilyen szelíd és alázatos szívű vagyok, és nyugalmat találtok a ti lelkeiteknek. Tehát a vámszedőkhöz azért ment inkább, mert ők tudták, hogy ők vámszedők. Ők teljesen tisztákban, ők tudták, hogy amit csinálnak nem jó, de teljesen ki voltak szorítva, ki voltak a perifériára szorítva, és meg voltak bélyegezve. És jön ez a Jézus, aki leül velünk, aki beszél hozzánk, és ezek az emberek megváltoztak, ezek rendesen megváltoztak, úgy igazándiból. Érezték, hogy itt most nem egy feltételhez kötött szeretet van, itt nem törvény van, hanem itt tényleg a kegyelem van. Tehát a kegyelem meg a szívesség az nagyon közel van egymáshoz. Tehát Jézus, amit tett itt a földön, annak semmi hátsó, annak csak első szándékai voltak, az, hogy örök életet adjon mindenkinek, aki nyitott rá. És azt mondja, az az örök élet, hogy megismerjenek téged, Atyám, és akit elküldtél, Jézus Krisztust. Ezen felül ebben nem volt több, viszont ebben minden benne volt. És egy apró gondolattal zárnám, hogy Reinhard Bonke mondta egyszer, hogy Istennek az, hogy megteremtette ezt az univerzumot, az nem került semmibe. Azt mondta, hogy legyen, és meg lett. Szólt, és meg lett. Viszont azért, hogy minket megváltson, mindent odaadott. A legdrágábbat, az egyszülött fiát, és vele együtt mindent. Szívességből.